Ja. Ott van. Kimentek az épület mögé szerintem, mert itt benéztünk az ablakon és... Hopp. Igen, de kintről lőtt. Igen, ott van egy csávó. Vigyázz, hogy lesz egy ilyen. Nem tudod kiszedni mi? Jobbról jön be balra. Kintről lő be. Bemászok, az esküszöm bemászok. Megvolt! Mi? Meg! Az egy szemükön lőtt. Mi? Most sem értettem. Ebbe? Ebbe nincs. Ebbe nincs. De az enyém, nincs. Ez üres. Ürölték? De nem sok van benne, tessék. Figyelj, majd jöttök. Ezt kéne kiszedni valami. De az előbb ott voltam, azt hiszem, hogy kifogytam bazdmeg egy előre tisztelt. De akkor fogd meg a tárat, vigyed ezt is. Ádám. Nem sok van benne. Nem sok van benne. Még nem, most tettem be. 60 van benne, 50-60. Vedd egyesre. Vedd egyesre. Épületben nem egyesre.